Hát amikor otthon egyedül tanulok, akkor nehézséget okoz az, hogy odafigyeljek rá, hogy nem mással törődjek. Én meg nem szeretek egyáltalán tanulni. Elő se veszem. Butának tartottam magam. Elaludtam órán. Nem írom meg, nem értem, hogy mit mond. Egyszerűen. Semmi nem is érdekel. Megbukok meg, nem érdekel. Azt adtátok nekünk, ami már hiányzott idáig. Az, hogy értsük is azt, amit tanulunk, és ne csak maguljunk. És sokat fejlődtem azóta. Az volt benne a nyereségem, hogy tudom is használni. És ez nekem nagyon jó. Ti itt voltok, már nem az az ember vagyok, aki voltam. Már nem úgy fogom fel a dolgokat, mint azelőtt. Én a nyelvtannál tudtam alkalmazni ezt, hogy tényleg segített nekem az a 2 hét, amit itt voltatok. Hazamentem, és minden nap nekiálltam sokkal többet tanulni, mint amit eddig tanultam. Azt vettem észre, hogy már amit olvasok, meg is értem. Ezelőtt volt olyan dolog, amit úgy gondoltam, hogy nem tudok megtanulni, de most, hogy vége a programnak és 1 hónapot utána járok, nagyon is úgy gondolom, hogy minden dolog megtanulható, csak hozzáállás kérdései. Nekiáll az ember, tényleg követi ezeket a pontokat, pontról pontra, akkor nincs olyan dolog, amit ne lehetne ezáltal elsajátítani. Megtanultam, hogy hogyan kell tanulni, sokkal könnyebb, és tudom, hogy sikerülni fog, és megpróbálom az érettségit, és tovább tanulni is. Mert a gyerekek nagyobb önuralmat tanúsítanak, tehát sokkal jobban figyelnek, és megnőtt bennük a megértésre való igény. Bátrabbak lettek, magabiztosabbak lettek, a tanulás most már nem rémisztő,